Hát szervuszuk, üdvözöllek benneteket a haladó új podcast adásába, ahol egy nagyon érdekes vendégem lesz, Fábián Árpádot hadd mutassam be nektek. Ő egy Angliában élő vajdasági magyar horgász, mondhatom ezt így egész pontosan, de, igen. de majd mindjárt egy kis bemutatkozást fogok úgyis kérni tőled. De mielőtt belekezdenénk ebbe a podcast adásba, előtte kérlek benneteket, hogy iratkozzatok fel a csatornára, ha még ezt eddig nem tettétek meg, és hogyha van lehetőségetek, akkor támogassátok a csatornát, az elérhetőségei a támogatási oldalaknak a leírásban megtaláljátok. Hát akkor vágjunk is bele. A téma az angliai horgászat lesz, az egész pontosan az angliai versenyhorgászat, és még az is, hogy hogyan lehet az angol horgász piacra gyütmetként, ahogy Magyarországon szoktuk mondani, amikor valaki messziről jön, hogyan lehet ide betörni egy termékkel, hogyan lehet szinte a nullából fölépíteni valamit Angliába, mert arra már, hogy Magyarországon hogyan, arra már volt példa, itt Novák Janival erről beszélgettünk, de az angol piac teljesen más lesz. Árpi, hát én nagyon szépen köszönöm először is, hogy elfogadtad a meghívásomat, és most éppen Magyarországon jártadva szakítottál egy kis időt erre a csatornára. Kérlek, egy pár szóba mutasd már be magadat, hogy hogyan kezdted, honnan jöttél, hogyan kerültél Angliába, hogyan ismerkedtél meg a horgászattal, illetve a versenyhorgászattal. Hát először is köszönöm, hogy meghívtál. Ahogy mondtad, Fábián Árpád vagyok, én Angliában élek, ott horgászok, ott versenyzek, ugye a versenyhorgászat mindenem, az életem, de amúgy egy Angliában működő horgászcikkeket forgalmazó, gyártó cégnek is a tulajdonosa vagyok, úgyhogy hát remélem, hogy tudok majd valami érdekességet mondani ugye az angliai horgászatról. Az, hogy én hogy kezdtem, vagy hogy kerültem Angliába, az elég egyszerű. Hát én először is Magyarországon horgáztam, legtöbbet. Hol születtél? Én Szabadkán születtem, ugye az 5 kilométerre a határtól, ugye Szerbia az most, és ugye amikor még az én nagyszüleim oda költöztek, akkor az még, vagy hát a déd nagyszüleim, ők még Magyarországon éltek, ugyanabban a házban. Úgyhogy lényeg az, hogy ott kezdtem el horgászni, Szabadkán, de Magyarországra is sűrűn átjártam, ugye, hát Matyér az nagyon közel van, és akkor ott ugye horgászgattunk, meg hát nagyon korán kezdtem, mert édesapám is nagyon szeret horgászni. Úgyhogy a fater ugrasztott bele a pacába. Hát igen, ő ugrasztott bele, ő tanított meg mindent, először átment ez az úszós, speedbotos, meg hát matchbotos horgászat, és akkor utána indult egy ilyen féderbotos horgászat, inkább arra összpontosítottam már később. De Angliába pedig már később költöztünk ki, amikor már szüleim is ott éltek, testvérem is, úgyhogy én voltam az utolsó valójában, aki csatlakozott. Tehát akkor igazából a szüleid költöztek ki először Angliába, és utána szépen ment az egész család. Az egész család most már kint él? Igen, hát már régóta kint él az egész család. Ugye, ahogy mondtam, én még szerettem nagyon versenyezni ugye ezeken a vizeken, és akkor én még maradtam egy kicsit, de utána ugye meggyőztek, hogy hát Angliából talán még többet tudok majd horgászni, azzal lehetett úgy oda csalni engem. És ez így is lett? úgyhogy végül kimentem én is Angliába. Hány éves korodban mentél ki? Hát mindjárt megmondom, mert ez most érdekes kérdés, mert ugye 10 pár éve vagyunk ott, tehát hogyha úgy nézem, a 27-8 éves. Hát akkor már ilyen meglett férfi ember voltál. Persze. És milyen foglalkozásod volt? Mert akkor nyilván valamivel itthon, valamiből meg kellett élned addig is. Igen. Hát én nekem ilyen mentőtiszti mondjuk foglalkozásom volt, tehát azzal tudtam ott elhelyezkedni, azzal kezdtük ugye ott a munkát. Hát könnyű Angliában ezzel elhelyezkedni, úgyhogy azzal nem volt probléma. De hát már ahogy oda költöztem ugye Angliába, már rögtön néztem, hogy hát jó van valami horgászatot űzni ott, valami olyasmivel foglalkozni, mert egyszerűen azt szeretem csinálni. Úgyhogy gyorsan próbáltam valamit találni. A nyelvvel hogy álltál? Kint tanultad meg a nyelvet, vagy pedig már úgy mentél ki, hogy nyilván, hogyha a szüleid kint voltak, akkor már azért volt valami alap? Hát nekem már volt egy elég jó angol tudásom. Én nagyon szeretek nyelveket tanulni, úgyhogy én több nyelvet is több évig tanultam, és amikor már kijutottam Angliába, akkor nekem már volt egy elég komoly angol tudásom, úgyhogy ez segített sokat.
Oké, hát akkor kiköltöztél Angliába, elkezdtél akkor először ott mint mentőtiszt dolgozni, és akkor már nézegetted, hogy hogyan lehetne a horgászatból megélni, és hát hogyha már avval csábítottak ki, hogy te horgászni ott is lehet, elkezdtél kint versenyezni is. Nem is tudom, mikor bukkant föl először a neved nekem a Facebook oldalakon, hogy Fábián Árpád néztünk, és nem mondom, itt egy magyar gyerek, mert van még egy pár magyar srác, akinek szoktam így látni, talán Szilágyi Zsolt neve rémlik nekem, meg van egy Nagy Zsolt, aki talán a Prestonnal is mintha dolgozna. Tehát az ő neveiket így láttam, de a tiéd az nagyon sokszor felbukkan, meg te voltál az első, aki először elkezdett ezekről a versenyekről posztolni, és majd erről fogunk beszélgetni. Igen, hát amikor elkezdesz Angliában horgászni, hát ezt tudni kell, hogyha valaki oda fog menni, vagy tervez a jövőben Angliában horgászni, hogy ott ez egy viszonylag zárt közösség, ugye az angol közösség. Tehát nem tudsz elmenni, hogy most én elmegyek Angliába, aztán majd megyek, pecázok egy tavon. Hát elsősorban ilyen egyesületi tagnak kell lenni, egyesületi tagnak valakinek az ajánlásával, tehát szinte egy ilyen ajánló levél kell, hogy te bejuss el egy egyesületbe. Tehát nekem sem ment könnyen az, hogy én most horgásszak ott. És a legtöbb tóra, amikor én elmentem ilyen nagyobb versenyre, amikor már oda jutottam, hogy elég ismerettségem volt, hogy ezekre el tudtam menni, akkor én voltam az első külföldi, aki ezeken horgászott. És hát nem volt könnyű a kezdet. Tehát az biztos, hogy meg kellett tanulnom jó sok apró dolgot, ami segített, hogy felvegyem a versenyt az angol horgászokkal, mert ugye az ott egy teljesen más világ. Pont erről a más világról fogok kérdezni egy párat, de ha jól értem, akkor ezek a commercial vizek, amiket így látunk, ezek nem úgy kell elképzelni, mint nálunk a napi egyes vizeket, hogy bárki oda megy, vesz egy napi egyet, leül horgászni, hanem ezeken csak tagok horgászhatnak? Hát a legtöbb commercial tóra is kell ugye állami engedély. Az állami engedélyt is már úgy tudja megvásárolni az ember, hogyha tudja, hogy jusson hozzá, tehát valakinek segíteni kell. És még a tógazda is megnézi, hogy ki megy be arra a tóra. Tehát egy ilyen zárt valójában közösség, ez az angol horgász közösség. Tehát ennek megvan az oka. Én először ezt furcsálottam meg, hát most nem barátságosak, vagy gondoltam, hogy nem szeretik a külföldieket, de aztán egy helyi tavon is én Angliának azon a részén élek, ahol tényleg biztonságos ott élni, meg egy ilyen szép része az Angliának. Melyik része ez Ez a déli része, ugye itt a francia határhoz közelebbik része, ez az East Sussex, és hát ott nincs olyan sok úgymond probléma, tehát ez ahogy ők mondják, ez a crime stop, tehát ott azért elég biztonságos az élet, de egyszer elmentem egy tóra horgászni, és hát előttem pár külföldi, ugye európai fickó lehálózta a tavat. És hát akkor ez benne volt az újságban mindenhol, és akkor ez megtörtént egy párszor, és hát persze, hogy utána már vigyáznak a tógazdák, mert hát ők 30 éve ott vigyázzák a tavat, aztán valaki olyan is hazaviszi a halat, megeszi a pontyot. Mert ők egyébként nem fogyasztanak édesvízi halat egyáltalán? Egyáltalán nem esznek semmilyen édesvízi halat, kivéve, nem hazudok, a pisztrángot, lazacot, ezt megeszik, semmi más. Igen, egy kicsit én is, mikor hallom ezeket a nagy halvédelmi dolgokat, úgy elgondolkozok, hogy ezért Magyarországnak is, ha lenne tengere vagy óceáni összeköttetés, hát én is biztos tőkehalat ennék szívesebben, mint pontyot, tehát azért nekik ebből könnyebb helyzetük van, mert ott a tenger. Igen, ha nem lenne tengerük, szerintem ők is több halat ennének, mármint édesvízi halat, de viszont az ő halaik azok most már én sem enném meg azt a halat, mert az ő halaik azok már olyan idősek, meg olyan régóta vannak ezek a commercial vizeik is, hogy azok már szerintem nem finomak. Mi a helyzet a természetes vizekkel? Azért én látok nagyon szép folyókat is ott Angliában. Igen, nagyon szép folyók vannak, ott másképp alakul az idény, ugye ott van ilyen closed seasonnek mondják ők, ugye amikor itt még június és nem is tudom, hogy mikor kezdődik a close season, most gyorsan akartam mondani, szerintem ilyen 6 hónapos... Ez a close, ez a zárt? Teljesen zárt, tehát nem lehet egyáltalán horgászni folyókon. Tehát ilyen hogy a természetes vizeket abszolút lezárják. Abszolút lezárják, nem a természetes vizeket, ez a folyókra. Folyókra. Igaz,
mert ugye a nagy tározókon szabad horgászni, de a folyók azok le vannak zárva, rengeteg szép folyójuk van, tele van domolykóval, ezek ilyen gyors folyású folyók legtöbb, és rengeteg márnát lehet fogni, domolykót, ilyesmit. Úgyhogy nagyon szépek a vizek, azokra is jár. Ezek a commercial tavak, ezek hogyan alakultak ki? Mert én egyszer Steve Ringerrel csináltam még annak idején a Horgász újságban egy riportot is, és ő azt mondta, hogy ezek a commercial tavak mentették meg úgymond a horgászatot Angliába, hogy annyira kevesen jártak már ezekre a vizekre, hiszen a gyors folyású vizek azért gondolom nehéz őket meghorgászni, nehéz megközelíteni, és hogy egyre kevesebb volt a horgász, és a Ringer azt mondta, hogy ezek a commercial vizek, amikor ebbe üzletet láttak és létesültek ezek a kimondottan ezek az élmény tavak, akkor lendült fel iszonyatosan a horgászat Angliába. Hát én ahogy látom meg, hát én mindig az idősebbektől tanulok, hát most nem tudom, egy Steve Garner, vagy egy nem tudom, Steve Saunders, akik rengeteget horgáztak Angliában, meg hát most már 70 és 80 év között vannak. Én őket kérdezem erről, és ők valójában azt mondják, hogy Angliában, ami van, az nagy valószínűséggel egyes európai országok, és ők főleg Magyarországot ismerik amúgy, ők azt mondják, hogy az lesz majd, nem tudom, 10 év múlva, 20 év múlva valamikor Magyarországon, mert hogy Angliában az volt 20 évvel ezelőtt, ami Magyarországon most van. Angliában rengeteg nagy verseny volt. Tehát most úgy mondom, hogy ilyen szervezett járatokkal vitték ki a horgászokat a partra, és akkor volt ilyen, hogy nem tudom, 1500-an voltak egy verseny. De ezek még folyóvízi versenyek voltak? Nem csak folyóvízi versenyek voltak, voltak nekik nagy tavaik, voltak csatornák. De nem commercial tavakon voltak ezek? Nem commercial. És az volt, ugye a csúcspont az volt, amikor mindenki horgászott, aki tudott, aki nem, mindenki hétvégén horgászott. És valójában ennek volt egy ilyen, hát megkezdett ez egy kicsit hanyatlani, ugye, és akkor jöttek a commercial fisherik. De még az a hanyatlás is szerintem, hát így európai viszonylatban jó volt. Tehát nem úgy van, hogy most tönkrement volna a horgászat, csak hát épp egy kicsit kevesebben horgáztak. Úgyhogy a commercial tavak viszont azt tették, tehát hogy kisebbek a versenyek. Sok verseny van. Most például én Eastbourne-ban élek, és válogathatok, hogy nem tudom, hétfőn, nem tudom, 20 versenyből melyikre megyek. Na akkor itt álljunk meg egy pillanatra, hogy hétfőn. Ugye az nálunk munkanap is. Hogy a bánatban van, sokszor látom én is a posztokon, hogy hétfőn, vagy kedden, vagy szerdán, mindegy mikor, de nagyon sokszor hétköznap vannak a versenyek, és nem kevés résztvevővel. Ezt hogyan lehet megoldani? Magyarországon ez elképzelhető. Én kiírnék hétfőre egy versenyt, szerintem nem lenne a kutya se rajta. Hát ez talán az ottani kultúra, mert hát mondom, hogy minden egy kicsit másod. Van egy Southfield nevű tó, egy tározó. Tehát épp most volt rajta egy nagy verseny. Lényeg az, hogy nincs benne sok hal. Tehát most mondjuk nagy 3 kilós dévérek vannak, de azokból vagy fogsz egyet, vagy egyet se, vagy, tehát nehéz peca. Na most januárban, vasárnap kimegyünk oda 60-an, ketten fognak halat. Ugye 58-an, azok nem fognak, a kapásuk se volt. És akkor kiírják a következő versenyt szerdára, és ott helyben elfogynak a jegyek. Megint a 60 ember leül. Ennek ellenére, hogy 58-an betlisztek. Hogy 58, és egy szó nincs arról, hogy most itt rossz volt a peca, vagy valami, ez csak egy ilyen, nem tudom, hogy mi ez, de egyszerűen hétfőn is ugyanúgy tele van. Tehát hétfőn, kedden, szerdán, csütörtökön, ha én akarok menni versenyre, én tudok választani egy versenyt, hogy hova menjek. De miért van ez így? Tehát, hogy ennyi szabad ideje van az embereknek, vagy ott más a munkarend a melóba? Más a munkarend is. Tehát én amikor ki is mentem, ugye Angliába kimentem, akkor kevesebb órát dolgoztam. Hát azért egy kicsit lazábbak talán. Hát itt most akarjuk, vagy nem akarjuk kimondani, de szerintem egy kicsit az életszínvonal ott valamivel mindig jobb volt. Vagy hát ugye a módban azért ott az emberek kényelmesebben éltek, és el is kényelmesedtek egy kicsit. Úgyhogy ők simán beszólnak, hogy hát én holnap nem jövök be dolgozni, mert nekem versenyem van. Ja, és
Na hát, ha valamit, akkor ezt nagyon irigylem tőlük. Nem a jelenlegi mostani munkahelyem miatt mondom ezt, mert nekem is egy kicsit azért ebből a tekintetből szabadabb az életem, de dolgoztam olyan helyen, ahol azért ez elképzelhetetlen lett volna, hogy én azt mondjam a hétfőn a főnökömnek, hogy te figyelj, most én kedden elmegyek horgászversenyre, nem jönnék be dolgozni. Nem sokáig kellett volna ott dolgoznom. Akkor, ha jól értem, volt ugye a hőskor, és ugye azt mondtad, hogy azt mondják az angolok, hogy majd nálunk is eljön az az időszak, ami náluk most van, egy 20 év múlva. Ugye nálunk, én azt gondolom egyébként, hogy Magyarországon is most ezek a telepített tavak, vagy commercial, hazait is nevezzük akkor commercial vizeknek, ezek is elég szépen futnak föl. Tehát nagyon-nagyon sok verseny van most már nálunk is, nyilván nem annyi, mint nálatok, és egyre többen járnak ezekre a vizekre. Az angoloknál miért alakult ez így ki, hogy áttértek a természetes vizekről a commercial tavakra? Hát végül is az úgy félig igaz, hogy áttértek, mert hogy nagyon sok természetes vízi, tehát olyan versenyeink vannak, tehát választhatsz, tehát mehetsz commercialre is, meg mehetsz másmilyen vízre is. A legnagyobb versenyek, most mondjuk maradjunk a Federbotos versenyeknél például. Tehát a legnagyobb verseny a Feeder Masters, annak fele commercialen van, és fele pedig természetes vízen. Tehát ez így egy kicsit így most már mixelt. Arra pontra jutott, hogy így igen, mixelt. De ami viszont érdekes, hogy majdnem mindenhol egyformán horgászunk most már. Tehát ugye az angol versenyeken szabad a metódkosarat is használni, szabad rakózni is egy versenyen, meg féderbotot is használni. Tehát majdnem mindenhol ugyanazt a cuccot használjuk, amit commercialen. És hát nem tudom, ezt is csak egy gyors sztori, hogy ugye elmentem először egy ilyen nagy tározóra horgászni, és kihúztam egy helyet, hát már ott kezdődött az egész, hogy 2 kilométerre volt a helyem, ugye ettől a parkolótól, és hát nem volt ilyen trollim, mert hát Szegeden ugye nem kellett a macsérni a trollim. És hát akkor elcipeltem 2 kilométerre a cuccot, odaértem, és tök utolsó lettem a versenyen. Hát mire odaértél, mert vége volt a versenyen? Hát nem, ott van, ahol horgáztunk, 2 bodorkát fogtam, mellettem ült kollégám, aki most már tényleg jó barátom, Brian Nesbitt, ő nyerte meg a versenyt, a másik oldalamon meg Steve Sanders, aki második lett, én meg utolsó. És akkor verseny után odajöttek, hogy hát és ez több mint 10 éve ezelőtt volt, mondták, hogy hát miért nem fogsz ide évért, látjuk, hogy tudsz te bedobni is, meg mit tudom én, a felszerelésed is oké. De hát nem fogsz haladni, hát most mi a probléma? Megnézték az etetőanyagot, mondom nekik, hogy hát nem tudom, itt a turbó, meg ez, meg az, hát... Ami kell eddig itt van horgásztak. Mondják nekem, hogy és hol a pellet? Hát mondom neki, milyen pellet? Hát nagy tározón folyik bele a folyó, hát bodorkát, meg kis dévért kell fogni, hát milyen pellet? Hát a 4 millis pelletet nem raktál bele, meg nincs benne halliszt, hát itt egy árva halat nem fogsz. Két dolgot is említettél, amire rá akartam kérdezni, de akkor megteszem most ezt. Az első az, amikor mondtad, hogy megérkeztél a horgászversenyre, 2 kilométerre volt a horgászhelyed, és a parkolóba kellett hagyni az autót, nem volt kiskocsid, ezért becipelődtél. Na hát remélem, hogy mi is eljutunk majd erre a szintre, hogy ez nem okoz már majd problémát, mert Magyarországon, ha nem tudunk odaállni a horgászhely mögé, akkor már hiszti van sokszor. Bár nálunk is most már egyre több olyan tó van, ahova mondjuk talicskázni kell, de még korán se 2 kilométert. Tehát ezt most csak így nektek mondom így zárójelbe, hogyha nézitek az adást, hogy azért vannak olyan horgászversenyek, ahol 2 kilométert kell tolni a kiskocsit, hogy odaérjen valaki a horgászhelyre. A másik pedig ez a hallisztes dolog, erre rá akartam kérdezni, hogy mi az oka annak, hogy Angliában halliszt nélkül esélytelen a halfogás? Hát az első része ugye a kérdésnek ez a cipekedés volt. Hát ez csak még egy kis sztori van ezzel kapcsolatban, hogy ugye a Feeder Masters 2016-ban kezdődött, ez a legnagyobb féderbotos verseny Angliában, és én első fordulóban kihúztam a Bristol Aveni szakaszt, ami egy gyönyörű szép, ugye hát ott nem tudom, Shakespeare-nek az a kedvenc folyója volt, nagyon szép hely, és akkor kihúztam egy ilyen kis papírt, amin írta, hogy 172-es hely, és az a kis, akkor már volt ilyen trollim is, és mondom, én már mindenre felkészültem, aztán mégse. Írt rajta egy postakódot a papíron. És akkor az ilyen 45 percet kellett vezetni, odaértem, és akkor mondták, hogy hát rossz parkolóban vagyok. De ott van egy fal, nem lehet ott átmenni, hanem még fél órát kell vezetni. Hát akkor
még fél órát vezettem, de 5-en voltunk mi, akik rossz helyen kötöttünk ki. Hát mondom, jó, nem baj, elmegyünk oda is, 11-kor kezdődik a verseny, még idő van. Elmentünk oda, hát mi történik az új parkolóban? Ott egy focipálya mellette. Hát a focipályán át kellett volna tolni a trollit, de most már megkezdődött a meccs. Na most, ez így nem tudom, hanyadik liga, most 5., 6. vagy hanyadik liga, de hát a foci ott szent. Az is vérre megy. Hát igen, most nekünk le kellett állítani a meccset, hogy átoljuk a trollit. A szurkolók mit szóltak, amikor ti toltátok át a trollikocsikat a meccs közepén? Tapsoltak? Hát mi kaptunk mindent, meg ilyen palackok, ilyen ásványvizet is kaptunk ott, ugye a versenyre, meg minden, de hát áttoltuk a trollit, ott egy kicsit fel is szántottuk a pályát, és akkor átértünk. Hát a focipálya másik oldalán volt egy ilyen, hát legalább 1 kilométer hosszú mező, amin ilyen méteres fű volt. Aztán annak a végén láttunk ilyen fasort, azt mondták, ott a folyó. És amikor odaértünk, akkor láttuk, hogy a fasor mögött van egy nádfal, amin kell törni ugye a helyet. Ki kell tisztítani a helyet. Jó, hogy ki volt tűzve a helyet, de nem volt kitakarítva. Nem volt kitakarítva. Will Reisonőt az egyik oldalon, Will Freeman a másik oldalon. Ők már ott kivágták a nádat, mindent, azt mondták, hogy hát akkor kezdjem el tisztítani. 1 órával később kezdtem el horgászni, akkor már láttam, hogy mégse vagyok még felkészülve mindenre, és akkor úgy olvasom a posztokat, mert követem én Magyarországon is mi történik, és akkor olvasom, hogy hát valakinek nem volt kényelmes a helye, még nem tudom. Belógott egy faág. Belógott egy faág, akkor úgy nézem, hogy hát bizony van attól rosszabb is, de hát jó van. Na, de a halliszttel kapcsolatban viszont hát ott olyan régóta használják ezeket a hallisztes etetőanyagokat, és annyira megszokja a hal, hogy nem lehet már semmit. A legeldugottabb folyóra elmész, ott ragasztott csontjával márnát már nem fogsz, csak 6 millis halibut pellettel. Tehát valójában ugye ők telepítik a vizeket, telepítik a tavakat, folyókat, mindent, és ezek a halak már pelleten nőttek fel. Ugye hát Angliában nincsenek kukoricaföldek, nincsenek búzaföldek, vagy ha van is nagyon kevés, és hát a folyamatos esőzés miatt az nem is olyan, amilyen kell, hogy legyen. Úgyhogy ő nekik a legolcsóbb, ugye a pellet, amin fel tudják nevelni a halakat, úgyhogy ezek már ezen nőttek fel, és nem lehet őket már mással megfogni. Nagyon ritkán lehet valami mással horgászni, pellet vagy hallisztes etetőanyag mindig kell, hogy legyen nálad, az alap, ugye. Úgyhogy szerintem ez az oka, hogy ezen is nőttek fel. Tehát akkor a hallisztes dolgoknak megtudtuk a titkát, hogy ezért van az. Viszont érdekes, hogy amikor az angolok átjönnek a jó öreg kontinensre, akkor nem hallisztes kajával kell horgászni, és azért tudnak ők nem hallisztes kajával is horgászni, hiszen azért eredményes az angol válogatott. Hát én nagyon tisztelem az angol válogatottat, és a legtöbb horgász az jó barátom, mi nagyon régóta ismerjük egymást, és én azt tudom mondani, hogy ez az angol válogatott, ez szinte ilyen nagyon nagy hátrányból indul, mert egyetlen egy verseny Angliában nincs, ahol ugye a hivatalos szabályoknak megfelelően horgásznánk. Tehát a FIPS-et szabályok. Tehát nincs horogelőke hossza, az nincs meghatározva, lehet 5 méteres és meg 5 centis és lényegtelen. A kosár mérete, hogy inline, nem inline, az olyan nincs Angliában, tehát azt is, amilyet akarsz, olyat használsz. Etetőanyag limit nincs. Ha megkérdezel 1000 horgászt Angliában, szerintem egy se fogja tudni, mi az, hogy limitelény, vagy ellenőrzés, vagy bármi. Tehát szerintem óriási hátrányból indulnak az angol horgászok, és hogy ilyen eredményeket elérnek, ez nekem, hát szerintem ez nagyon tiszteletre méltó, mert hogy rengeteg munkát fektetnek ők be abba, hogy egyáltalán nem is tudom, egy edzésnapjuk legyen ott Angliában olyan, hogy a hivatalos szabályzat szerint horgászol. Hát úgy tudom, hogy talán szúnyoglárva is ismeretlen fogalom náluk, tehát nem nagyon horgásznak ott a Szigetországos szúnyoglárvával. Hát nem ismeretlen fogalom, mert ugye, ahogy említettem, voltak ezek a 1000 meg 1500 versenyek is, ott mind szúnyoglárvára kellett horgászni. Csak az angol horgászok úgy döntöttek, hogy mivel a szúnyoglárva költséges, tehát kicsit drága, ezért egy egyszerű horgásznak segít, ugye kitiltják a szúnyoglárvát, tehát azzal nem lehet csalizni, etetni. Úgyhogy
egy kicsit egyszerűbb ott a tálcára ránézel, akkor egy kicsit olcsóbb talán. Hát igen, hogyha jól látom, akkor Caster, Csonti, Pinki különböző színben, viszont azok nagyon sokféle színben, nagyon jó minőségben vannak, meg hát ahogy mondtad a pelleteket, ott mindenféle variációban, mindenféle színbe, illetve forma és méretben előfordulnak. Beszéltél ugye a versenyzésről. Ugye én is néztem ilyen horgászversenynek a versenykiírását, és valóban azt láttam, hogy borzasztó puritán volt. Tehát most pont a ringerzéknek lesz majd egy versenye, és azt láttam, hogy annyi volt csak közölve, hogy egy haltartóban maximum 4 darab halat lehet tenni, legyen 2 darab haltartó, ekkor kezdünk, ekkor van a sorsolás, ekkor kezdődik a verseny, ekkor van vége, és kb. Ennyi. Nálunk meg egy szabályzat, az nem tudom, már 15-20 oldalas is van, és rengeteg mindenre ki kell térni, ők ezt valóban egy kicsit leegyszerűsítik. Mesélj már el nekem egy versenyt, tehát konkrétan egy versenyt, amire mondjuk elmész, hogy hogyan néz ki egy verseny Angliában? Hát itt nem is tudom, talán én mindig visszamegyek mert ugye Angliában ezek a legnagyobb versenyek, ezek a Masters-ek, ez majdnem ilyen teniszhez hasonlít, hogy tehát ott nem annyira a világbajnokság az, ami érdekes, meg hát egy ilyen válogatón, tehát amikor nem tudom, egy világbajnokságra készül a csapat, akkor nem annyian jelennek meg, mint egy ilyen Masters-en, tehát most egy Feder Masters-en, és akkor a legjobb horgászok azok mind ott akarnak lenni, mert nagy pénzdíjazású ez a verseny. És ezek a versenyek, ezek úgy néznek ki, hogy elsősorban nagyon népszerűek ugye ezek a jegyek, tehát ilyen venni kell rajta, online kell jelentkezni, és akkor te veszel egy ilyen tiketet, ami 30, 40, 50 font. Úgy, mint nálunk egy koncertjegy van, úgy képzeljük, hogy ilyen webáruházakba árulják ezeket a jegyeket. Igen. És a webáruházak általában össze is omlik ugye a hálózat minden, mert nem tudom hány ezren akarnak megvenni 1200 jegyet, mert ugye általában ilyen 1200-1500 jegy kell el, és ezeket a jegyeket, hát most van, akinek sikerül venni 4-5-öt, van, akinek 1-et se, hát most amilyen ügyes vagy. Ezért van az, hogy mit tudom én, egy Feder Masters-en, amikor megjelenik, hogy ki fog horgászni, akkor nem is tudom, most a ringer, nem tudom, Elizabethnek a neve fog megjelenni, mert a feleség is próbált venni, meg a lány is, meg a szomszédasszony is, meg mindenki próbál neki venni egy jegyet, hogy ő biztos ott legyen. Na és akkor volt is a vicc, hogy feltették utána a képet, hogy ki jutott tovább, és akkor kérdezik alatt, hol vannak az asszonyok, hol vannak a lányok. De ezt úgy képzeljem el, hogy mit tudom én is, ha mondjuk én lennék, aki indul egy versenyen, megkérdezem 5 haveromat, hogy gyerekek, vegyetek már, mind az 5-en veszünk jegyet, de csak én megyek el, mert igazából mind az 5-en nekem vettek jegyet. Tehát akkor én az 50 font helyett, akkor 5-ször 250 fontba került nekem az a jegy, de azt a maradék 4 jegyet nem lehet így elkufárkodni, mert én látom azt, hogy szoktak csereberélni, hogy nekem van Golden Reels jegyem, elcserélném Feder Masters jegyre. Igen, ez annyira népszerűek ezek a jegyek, hogy még egy órával a verseny előtt is még át tudod adni. Tehát egyszerűen ezzel kereskedni tudnak az emberek, hogy nekem... Ja, mert olyankor már nem 50 fontért adja, hanem... Hát most, hogy mik vannak, van mindenféle, ugye a horgászok azok találékony emberek, de az biztos, hogy most mondjuk egy Feder King jegy, az még népszerűbb, akkor azt elcserélem 2 nem tudom milyen jegyé, vagy tehát mennek ezek egy rémálom ugye a szervezőknek, mert folyamatosan cserélődnek a nevek, stb. Igen. De hát ezt is megoldották, van egy ilyen weboldal, ahol saját magadnak ki tudod cserélni a nevet, és akkor ez is valamennyire működik. De először tehát megveszed a jegyet, és akkor utána meg kell jelenni ugye ezen a versenyen. Ezek a versenyek általában 60-tól 62-3 fős versenyek, tehát zónát kell nyerni, ilyen 20-as zónát, egy valaki jut tovább egy zónába. Tehát várjál, akkor mondtad, ugye 1200 jegy kell el, de igen. Akkor ezt úgy kell érteni, hogy ez fel van osztva 60-assával különböző helyszínekre? Igen. És akkor nem elég az, hogy vegyek egyet, hanem még ha lehet, akkor a számomra viszonylag közeli pályára vegyek, vagy általam jobban ismert pályára vegyek. Hát igen, most mondjuk legyen 20 selejtező, ugye 60 fő selejtezők, 20 selejtező, tehát az 1200 jegy, és akkor 60-an jutnak be, mert ugye a tavak Angliában körülbelül akkorák, hogy 60 helyet tudsz ugye rendesen rátenni. Hát most oda tehetnél te 150-et, és csak akkor fele nem fogna halat. Úgyhogy 60 fős döntők vannak,
és mondjuk egy Feeder Masters, egy Goldenrod, vagy egy Feeder King, amik a legnépszerűbbek, és akkor ezekre tudsz így bejutni a döntőbe, és akkor a nagy döntő azt mindenki figyeli, mindenki nézi, és akkor kinyeri meg ezt a nagy pénzösszeget, erről van szó. Tehát egy ilyen selejtezőről úgymond akkor a top 3 jut tovább. Igen. És hogyha valakinek nem sikerül, ő vehet másik jegyet egy másik helyszínre? Hát később már nagyon, ahogy mondtam, mindig vagy lehet jegyet venni. Tehát ha nem sikerül, az nem gond, te 10-szer is megpróbálhatod, csak nagyon nehéz jegyet venni. De most például nekem tavaly volt, nem is tudom, 6 jegyem, meg az idén is volt 7 vagy 8, de hát mindkétszer ugye első alkalommal tovább jutottam, akkor azt át tudtam adni, ugye azokat, hogy ne vesszen kárba ugye a pénz, vagy hát ne veszítsen rajta az ember, de hát ugye eladod azokat a jegyeket. Minél előbb bejutsz, annál jobb. Hát. És akkor megérkezel egy ilyen helyszínre, amire sikerült venned jegyet, ott hogy történik így a sorsolás, meg a pakolás, mert mondtad eleve azt, hogy 11-kor kezdődik a verseny, tehát hogyan megy a felkészülés egy ilyen versenyen? Hát eleve már a parkolás nem egyszerű ott Angliában. Ott már az is megvan, hogy mit tudom én, védettek ezek a fák, ez a bokor, oda állhatsz, oda nem állhatsz. Hát ezt már most megszoktuk, hogy kell leparkolni. Ez is elég messze szokott lenni a verseny helyszínétől. Aztán elmegyünk, és akkor egy ilyen kalapból húzunk egy számot, és annyi. Érkezési sorrendben, vagy sorsolási sorrendben? Vagy hát ez mindig más, tehát ott szabály nincs. Tehát ez is egy ilyen varázs az angliai horgászatnak, hogy hát ahányszor mész, annyiszor mindig más a sorsolás. Tehát most egyszer, nem tudom, vársz egész 9 óráig, hogy kihúzd azt a sorszámot, és akkor máskor odaérsz 8:30-re, de már mindenki húzott. Tehát, mert akkor még érkezési sorrend volt. Tehát nem tudod ezt soha előre, ez így ilyen trükkös egy kicsit, de a szervezők maguk, azok is már ilyen 30 éve versenyszervezők, és ilyen kicsit lazábban veszik a dolgokat. Úgyhogy az ott már nem reklamál senki, vagy nincs ott már semmi gond általában, mert már mindenki 100 éve ismeri egymást. Meg hát nem az a lényeg, hogy mit húzott, hanem hogy azt az adott helyet hogy oldja meg, mert mondhatod, hogy nincsenek túl közel egymáshoz a helyek. Ahogy szoktam látni ilyen videós közvetítésekben, valóban azt látom, hogy van, amikor egy 30-40 méterre van a következő versenyző. Hát valójában ezek a versenyszervezők, ezek már annyira ismerik a pályát, hogy ők megpróbálják legegyenletesebben szétosztani ugye a versenyzőket. Ha valaki rossz helyet húzott, akkor annak kicsit több helye van, hogyha valaki nagyon jó helyet húzott, annak kicsit kevesebb helye van, és akkor így kicsit egyenletesebbé válik a pálya, mert hát ugye 20 horgászunk egy zónába, csak egy jut tovább abból a 20-as zónából, úgyhogy nem könnyű ide bejutni. Hát én is volt 1-2 év, amikor nem jutottam be a döntőbe, most már azért rendszeresen bejutok ezekbe a döntőkbe, meg hát most már nekünk is komoly csapatunk van ott, és akkor ugye az információ jobban oda jut hozzánk is, és hát most már azért az ember tud úgy horgászni, hogy azért elég hamar bejusson ezekbe a döntőkbe, de hát régen az volt, hogy hát 20-as zóna, valaki tovább jutott, nem is tudtad, hogy ki jutott tovább, mert annyira távol volt tőled az a versenyző, hogy mire lemérlegelték, már besötétedett, és akkor csak kérdeztük, hogy de akkor ki jutott tovább most, akkor én vagy valaki más, és akkor majd lesznek eredmények, nem tudom, estére. Valamikor. Hát, úgyhogy érdekes. És akkor kihúzod a helyedet, oda talicskázol, szerencsés esetben nem túl sokat, szerencsétlen esetben elég sokat, és akkor 11-kor kezdődik a verseny, ha jól értettem, és bármilyen technikával lehet horgászni? Hát ilyen Feeder Masters-eken csak ott csak Feeder lehet, technika. De vannak olyan versenyek, ami ilyen any method versenyek, és ezekből is van sok. Ezek az any method versenyeken ez bármilyen technikával, tehát akármit elvihetsz. Rakózhatok, pelletvaglerezhetek, bármit. Szinte bármi, tehát nagyon ritkán van olyan, mert most már van ez a slow sinking bomb is, meg nem tudom, tehát van ami tilos, de nagyon ritka az, hogy ne lehessen mindent használni. És te inkább akkor csak Feeder versenyeken, nem szoktalak látni rakós bottal? Én rakóztam sokat is, nyertem én versenyeket rakóval is, de el kell dönteni szerintem az embernek, hogy mire összpontosít. Legalább Angliában nagyon megvan ez, hogy ki mit csinál, mert mondjuk egy angol válogatottban például, hát most vannak olyan horgászok, akik megállnák a helyüket úszós horgászatban is. Tehát, és mit én szerintem egy
legyen az egy ringer, vagy legyen az egy ligheri, azt szerintem nem lenne rossz úszóval sem. De viszont nekik meg lett mondva, ha jól tudom, de szerintem jól tudom, hogy azért választani kell, hogy mire fogják összpontosítani ezt az energiát, időt, mindent, pénzt. Ugye, hogy minél jobbak legyenek abban az egy módszerben, tehát most legyen az féderhorgászat. És hogy aki benne van a féder csapatban, az ugye nem lesz benne a másikban. Igen, ahogy ezt most így elgondolkoztam, ahogy mondtad, hogy valóban az, hogy a két angol válogatottban nincsen átfedés az úszós és a féder között, szemben mondjuk a magyar válogatottnál, ahol mondjuk Walter Tomi ebbe és abba is, Erdei Attila ebbe és abba is szokott horgászni. Tehát valóban. Hát ezt mindenki ugye maga dönti el, de az angolok úgy döntöttek, hogy aki az egyik csapatban van, az a másikban nem lesz. Úgyhogy én is úgy döntöttem, hogy hát akkor összpontosítunk a féderhorgászatra, az nagyon népszerű most ott, meg mindenhol valójában. Úgyhogy én inkább azokat a versenyeket horgászom, de nagyon szívesen elmegyek egy rakosbotos versenyre, és élvezem azt is, meg hát matchbot, stb. Tehát matchbottal most már mind ritkábban horgászunk, de egy rakosbotos horgászatra nagyon szívesen elmegyek. Van-e ezeken a versenyeken valamilyen limit? Bár mondtad, hogy a limit az náluk ismeretlen fogalom, de mi az, amivel lehet horgászni? Mert sokszor azt látom, hogy csak a tónak a saját pelletjét lehet használni, más nem engednek, fertőtleníteni kell a haltartót és a többi. Tehát azért vannak ott ilyen érdekes szabályok. Hát volt ilyen halpusztulás, ugye Angliában volt egy év, azt hiszem ilyen 4-5 évvel ezelőtt volt, amikor ilyen bizonyos betegség ugye tóról tóra terjedt, és akkor azóta ugye van ez a fertőtlenítés. De ez sincs, most már mind kevesebb van ebből is amúgy. A limittel kapcsolatban pedig annyi, hogy hát például az utolsó versenyt, azt én 2 kg gilisztát etettem be az utolsó versenyen. Tehát valójában, ha akartam volna, 12 kilót is etethettem volna, de hát ez már túl sok. Nem sok versenyen van limit, egyes ilyen commercial fisheriken van, meg a löncshúsnak a használatára általában van limit, de legtöbb versenyen ilyen pellet mennyiséget azt nem is említik, etetőanyagot is csak ha rákérdezel, és akkor fel kell lapozni, hogy ott van egy ilyen könyv valahol, hogy is volt, mennyi is volt. Ugye? Most volt ez a Golden Rod döntő nemrég, amikor horgáztuk márciusban, és akkor valaki rákérdezett, hogy mi az az etetőanyag mennyiség, ami nem túl sok. És hát a tulajnak, ott a Phil Briscoe-nak, hogy fel kellett lapozni, hogy azért mi is az. Nem tudta úgy hirtelen, mert nem kérdezi meg a soha senki. De alapvetően nem is használnak sokat, én úgy látom, hanem tényleg ilyen pár nagyon-nagyon kis mennyiségből megoldják a horgászatot. Hát igen, ez nekem amúgy nagyon furcsa. Most ez lehet, hogy a víz hőmérséklettől is függ, de például voltam most egy versenyen, ugye Larfordon, ahol még elég sokat is etetünk. És én ott körülbelül a 6 deci pelletet használtam el minden nap. És az viszonylag még soknak is számít. Ugye akkor voltam meglátogatni egy kollégát Szerbiába, és ők 10 liter limit, és a 10 liter nem volt elég. És csak úgy megnéztem, hogy horgásznak, és 10 literrel beetettek. És akkor úgy döntöttek, hogy szerveznek egy olyan versenyt, ahol nem szabad etetni. És megfogták ugyanazt a mennyiségű halat. Sőt, szerintem többet is fogtak, csak ugye tele volt a tó, tehát mindkét oldalát horgázták, és akkor ugye kicsit nagyobb volt a nyomás a halon, de én nem érzem azt, hogy mindig annyit kellene etetni. Ugye nálunk az a divat, vagy az a horgász stílus van, hogy a horgászhelyre kell csalni a halat, és ugye ehhez kell egy nagy alapozó etetés, és oda jön a hal. Ugye nálatok pedig Angliában akkor nem erről van szó, hiszen ahogy mondtad, ott a horgászhelyek úgy vannak kialakítva, hogy van, akinek nagyobb teret adnak, mert az egy gyengébb hely, hogy nagyobb területről tudjon összeszedegetni halat, de ott akkor igazából az eleve a haljárás sokat kell megkeresni, hogy merre jár a hal, merre táplálkozik, és oda kell horgászni, vagy? Hát szerintem több dolog is, tehát nem olyan egyszerű erre a válasz, mert szerintem maguk a halak is már sokkal öregebb halakról beszélünk Angliában. Tehát én bármelyik túra elmegyek, az már 30 éve azelőtt is, nem tudom, ott horgáztak versenyeket. Na most ezek a halak már szerintem nem is esznek annyit, mert mondjuk például a Whale Raisin talán, ugye a Gold Valley-n egy 20 éves ponty, az
legyen 6 kiló. Magyarországon a 20 éves ponty szerintem, nem tudom, lehet, hogy 20 kilón fölül van, vagy a jóig tudja, de az biztos, hogy ugye a meleg időjárás, stb. Mind melegebb nyarak, hogy itt jobban nőnek a halak, jobban esznek, meg hát haza is viszegetik, ugye viszegették, ugye eddig, hát most már azért kezd az változni, de nem volt sok olyan hal, ami megélte azt a 20 éves kort. Ott még mindegyik szinte olyan idős. És talán kevesebbet is esznek, az az egyik dolog. Másik dolog pedig az, hogy tudják is, hogy mi az, amikor nagyon sok etetőanyag megy be. Tehát inkább úgy össze kell vadászni a halakat csendben, mint hogy sokat etetni. Tehát egy nagy alapon, egy nagy etetésen sokszor nehezebb halat fogni, mint hogyha az ember összebogarásza körülötte a halat. Akkor talán ezekre az öreg, kitapasztalt rókahalakra miatt van az, hogy én azt látom, hogy az angol, például most én is ugye egy angol márkának vagyok képviselője, és mikor kijött az új horog széria, akkor ott az alap az, hogy minden horog 20-as mérettől indul, és hát amelyikből van már 10-es méret, az már huha, de még az a 10-es méret se összehasonlítható mondjuk egy olasz 10-es mérettel, pont a fele akkora, tehát meg a zsinórok is, hogy ilyen nagyon-nagyon vékony zsinórokkal, nagyon lágy botokkal horgásznak. Hát én most voltam egy versenyen, ugye ez a Feeder Masters az idén Decoy Lakes nevű tavakon kezdődött, ez az egész ugye selejtezők, és hát ott 204 libra hallal nyertem ezt a versenyt, ami azt jelenti, hogy most nem tudom, 90-valahány kiló lehetett, és 18-as, meg 16-os horgokat használtunk, ilyen mikrowafterekkel horgáztunk, mert ugye ezeknek a 20 pár éves halaknak már nagyon picike a szájuk. És egyszerűen, ha nagyobb csalit teszel fel, fizikailag látod te, hogy ott van a hal, valami történik, de egyszerűen nem tudja felvenni azt a csalit, mert hát annyiszor meg lett fogva az a szegény hal is, hogy már ugye egy kicsit ott megváltozott a szájának az alakja, és egyszerűen már a nagyobb csalit nem tudja felvenni. De azért, mert annyiszor volt megfogva, már megszúrva, hogy ez így szépen lassan így összenőtt a szája. Igen. Úgyhogy ott a 20 éves pontynak a szája kisebb, mint itt egy fél kilós kárászé például. Tehát azért mondom, hogy az is szerepet játszik, hogy mennyiszer ezek a halak már meglettek fogva, hogy ők mennyire tudják mi az, hogy horog, hogy zsinór. Most például mi nem tudunk ilyen lógató pecán, most part közelbe például, nem tudunk úgy fogni halat, hogyha a zsinór, leteszed a botot úgy, ahogy leteszed a bottartóba, úgy már nem tudsz fogni halat. Kézbe kell tartani? Nem, hanem el kell süllyeszteni a zsinórt, és teljesen lazán kell hagyni a zsinórt, akkor tudsz csak halat fogni, mert egyszerűen odaúszik az a 20 éves vagy 30 éves ponty, és amikor megérzi, hogy ott van egy zsinór, valahol ott víz közt, akkor elugrik. Aha, és hogy akkor lazára, hogy elfeküdjön a fenéken a zsinór, és feljön a spicchez. Mert egyszerűen már nem tud, mert annyira tudják, hogy mi történik, vagy például az is, hogy egész verseny közben nem tudsz lábalól fogni halat, de tudják, hogy nem tudom én 3 óra körül, mikor már megkezdenek mozgolódni, meg egyik-másik már pakol össze, mert ő nem fogott halat, akkor szinte olyan nekik, hogy akkor mindjárt etetés, mert dobják vissza a kaját, szóval már mind ott vannak a láb alatt, akkor már lehet fogni, de addig egyetlen egyen nem lát az ember. Ha az utolsó 10 percben, akkor itt, ha fogtál 20 kilót egész verseny alatt, ott tudsz fogni még 20-at, mert már ott vannak. Hihetetlen. Milyen mennyiségek szoktak kijönni egy ilyen versenyen így? Mert itt ugye librába mérnek, majd a következő kérdésem az lesz, hogy hogyan. De először milyen mennyiségek szoktak kijönni? Hát a mennyiségek, ugye hát a halak nagysága alapvetően kisebbek a halak, ugye Angliában, mint Magyarországon. Én horgáztam nemrégiben az Ezüsttavon, az is nagyon szép tó, megállna az a helyét Angliában is, ugye, bőven, viszont a halak sokkal nagyobbak voltak, gondba is voltam a horgaimmal, gyorsan kellett ott kötözgetni, mert hát sokkal nagyobb az átlagsúly. És ezért mi sok halat fogunk Angliában, de a súlyok azok, hát most ilyen 50 kiló az már nagyon jó, de szerintem az darabszámban sokkal több hal, mint itt Magyarországon. Tehát ugyanaz a súly sokkal több darabból jön össze, mint nálunk. Hát mondjuk szerintem olyan 2 kiló az átlag súly, de sokszor alatta.
Én látom azt, hogy nagyon sok versenyen, ugye nálunk is most már ez be van vezetve, hogy 20 kilós haltartó limit, hogy nálatok van ilyen haltartó limit? És mert látom néha, hogy ilyen akár 8-10 haltartó van bepakolva egy versenyzővel. Igen, ez minden tó ugye megvan saját szabályzata minden tónak. Ez is egy Angliára jellemző dolog, hogy ahány tó, annyi szabály, meg hát ez más területeken is így van, hogy mindenhol más a szabály, és akkor megvan előre, az már ki van írva, hogy nem tudom, ezt komolyan veszik mondjuk, hogy nem tudom, 40 libra, vagy 50 libra, vagy 60, az, ami megengedett, és ezt nagyon komolyan kell venni, mert ha nem tudom, egy nagyon picivel több van, akkor már azt le sem érik, vagy pedig... Tehát azt nullázzák. Vagy nullázzák, tehát most az is tófüggő, de van olyan, hogy nullázzák. Tehát itt az a halszámláló az nagyon fontos, mert anélkül már nem lehet húzni. A halszámlálóba akkor ők a súlyt ütik be, vagy a darabot, vagy inkább a súlyt? Ők a súlyt ütik be, tehát a darab arra nem is annyira kíváncsiak, csak hogy nehogy véletlen túl sok legyen. Akkor hát ahhoz meg kell a rutin, hogy azt meg tudja ítélni, hogy egy ilyen hal az mekkora lehet. És a mérlegelés, mert én azon én megőrülök, mikor látok ilyen mérlegelést, hogy jön a kis kulikocsival a nénike, hátul egy ilyen kis karral rajta van a mérleg, és ők nem digitális mérleget használnak, hanem egy ilyen mutatós mérleget, és csak azt látom, hogy beborítják a haltartóból egy ilyen hatalmas mérőzsákba, arra látom, hogy nagyon figyelnek, hogy az abból hal ne tudjon kiugrani. Fölakasztják, és én csak azt látom, hogy így kalimpál össze-vissza a mutató mindenfelé, egyszer csak bemondja, hogy 20,5. De még mindig kalimpált az a mutató, és én nem tudom, az hogy a bánatba olvassák le ennek? Van valami trükkje, vagy pedig ez a mérőnek a jó indulata, hogy most mennyinél mondja be? Én ezért nagyon sokszor idegeskedtem, tehát van is nem vagyok ezzel egyedül. Nem, van is egy videó, egy angol válogatott horgász mérlegeli az én halamat, ugye ott, ahol 2 kilométert sétáltam, utána megtanultam, hogy kell halat fogni, és bejutottam ebbe a Feeder Masters döntőbe, és akkor nagyon picike kis dévéreket, ilyen, úgy, mint ilyen levélszerű, ilyen alig van neki súlya, olyanokat kellett fogni. Azt is felét a csuka megette útközben, és hát mérlegelni kell, viharos szél, megérkezik ugye a versenyző, aki a szervező is egybe, mert hát ott nincsenek ilyen, hogy mérlegelő, hogy segítenek ketten, háromon, vagy mit tudom én, hanem valaki, aki kihúzod a számodat, most te jössz a 9-esen, akkor látod, ott van egy mérleg mellette a számod mellett. Akkor tudod, hogy te mérlegelsz. Akkor te mérlegelsz. De jó ötlet ez. Hát, és akkor hát mész azzal mérlegel, nincs ott semmi, amire azt ráteszed, azt így a kezedbe fogod, és akkor azon úgy lóg az a háló, megfújja a szél, és akkor fenn is van ez a YouTube-on, majd valahol megtalálom, hogy mondja nekem, hogy 11 libra, nem, 9, nem, 10, 12, nem, 10, 11, jó. És akkor úgy néztem, hogy hát most szóljak valamit, vagy ne szóljak, hát az első ilyen döntőm volt, akkor még, és akkor hát jó, van, akkor 11, akkor 11. És hát reméled, hogy jóba vagy a mérlegelővel, de nem tudom. Hát, akkor én jól látom, hogy igazából az nem állapodik meg az a mérleg, mint egy digitális, ahol kiírja egy számot, megáll, hold, és akkor az annyi, hanem annyit mond be, amennyit akar. Ez furcsa. Mondjuk ez azért meglepő nekem így az angolútól. Hát igen, azért is meglepő, mert mit tudom én most például ezen éppen 12 000 font múlik. Ugye? Igen, hogy pénzdíjas. És akkor hát nagyon komolyan veszik az egészet, de senki nem kérdőjelezi meg, de most hát lehet itt az 11 is, meg 12 is, meg 9 is. Igen, tehát hogy rá van bízva akkor a mérlegelőnek a jó indulatára, hogy az ő szeme hogyan átlagolja ki ezt az ugráló mutatót. Vagy épp fújta a szél. Vagy éppen fújta a szél, hát, vagy sem. Ez így van, ez is egy ilyen különlegesség, ami lehet bosszankodni, de egy idő után elfogadja az ember aztán. És akkor ezzel nem vesznek azért ott össze az emberek. Abszolút. Említetted ezeket a pénzdíjakat, és ha jóak az információim, akkor ezeken a versenyeken nem csak pénzt lehet nyerni, hanem lehet fogadásokat is kötni, mert legalábbis a világversenyeken az angoloknak a mániája az, hogy fogadjanak ilyen 5 eurókba, tehát nem nagy tételbe, ezek állandóan mindenre fogadnak, hogy ki fogja az első halat, tehát eszméletlen. Ezeken a versenyeken lehet fogadóiraktákban otcot adni? Igen, hát most legutóbb ugye a Golden Rod döntőn ott ugye meg el is küldték nekünk, hogy most kinek mennyi ugye a
milyen esélyünk van, mert hogy a fogadó iroda már nekünk ugye leírta, hogy nekünk milyen esélyünk van ezen a versenyen, és akkor hogy kik a favoritok, stb. Hát ezt úgy veszik, mint egy foci meccset. Tehát végül is, hogy megnézik az eredményeidet az utóbbi pár évben, hogy milyen formában vagy ki hogy horgászik, és akkor ki mennyi döntőbe jutott be, mert ez minden ezek a döntők, és akkor annak alapján ugye kapsz egy ilyen, hát hogy mennyi esélyed van, egy pontszámot végül is, és akkor tudnak befizetni rád. Hát most legtöbbször már a családtagok is tesznek, hogy amink úgy érezik, most megnyeri, akkor tesznek rád egy kis pénzt, akkor feljebb mész ugye azon a listán, és mindjárt akkor nézik, hogy húha, ez lehet, hogy mégiscsak esélyes. És maga a versenyző is kap ebből a pénzből, hogyha mondjuk valóban ő nyeri? Hát nem. Vagy a versenyző nem, az ugyanúgy, mint a lóversenyen, hogy a zsoké nem kap semmit, hanem neked mi az oddsod most, amire fizetnek, hol tartasz? A legutóbbin ott elég jól álltam, de ez versenytől függ. Tehát most mondjuk nem is tudom, de ott vagyok az első felében, most már hála Istennek ott vagyok az esélyesek között, úgyhogy nem. De ha jól, nem szoktam fogadni, azért lehet fura lesz a kérdés, de hogyha én rád fogadok, mondjuk rád teszek 10 fontot, és te valóban meg is nyered, akkor mondjuk utánad én a 10 fontom után mondjuk 50 fontot kapok, még ha van egy nyeretlen 2 éves valahol lenne a lista alján, és én azt mondom, hogy na ráteszem a pénzemet, és valamilyen oknál fogva ő nyeri meg, akkor arra meg mondjuk lehet, hogy akár a 100-szoros szorzót adják, mert ő nem volt még annyira eredményes. Bizony. Voltak olyan versenyzők, akikre annyira sok pénzt, és nagyon jó horgászok ezek, tehát mi nem ismerjük. Ez is egy érdekes dolog, hogy Európában nem ismerik az angol horgászokat, csak azt a párat, aki ugye eljön lehorgászni a VB-ket. Azok viszont azért horgásszák a VB-ket, nem azért is horgásszák a VB-ket, mert ugye ők ismerik a szabályzatot is, meg hát így teljesen más horgászat az. De nagyon sok nagy név van Angliában, akit mondjuk nem tudnának itt, nem ismernének itt Európában. És voltak olyan horgászok, akik ilyen nagy nevek voltak, és ilyen nagyon nagy szorzó volt, majdnem már én is tettem rájuk egy 5-öst, vagy valami. Mondom, hát ez lehet, hogy megnyeri. De hát nem nyerték meg, úgyhogy bevált az, amit jósoltak az irodák. Hát igen, ahogy ezt említetted, a legnagyobb ilyen, nem mondom azt, hogy közfelháborodás, csak számomra nagyon meglepő volt Ellen Scothorn esete, amikor visszamondotta egy nemzetek világbajnokságát azért, mert bejutott egy ilyen pénzdíjas versenynek a döntőjébe, ami egybeesett a VB idejével, és ő ezt a pénzdíjas versenyt választotta, és hát utána be is fejezte a pályafutást, tehát nem is indult utána már többet nemzetek világbajnokságán. Hogy említetted azt, hogy ez igazából egy nagyon komoly áldozattal jár a nemzetközi versenyzés az angol versenyzők körében, és én is azt látom, mert jár nekem meg egy pár horgász újság, hát most már nem pár, mert csak egy, mert szépen lassan nálatok is ezek megszűntek, ezek az írott sajtók, de azt látom benne, hogy bizony egyes ilyen fisománia döntőt, ha megnyer valaki, vagy ilyen nagyon komoly pénzdíjas versenyt, akkor az nagyon gyorsan szponzor talál magának, nagyon gyorsan ismertté vál, sőt, én azt is láttam, hogy minden évben lehozzák azoknak a versenyzőknek a névsorát, azt a top 10-et, akik a versenyeken a legtöbb pénzt nyerték, és ott azért nagyon komoly összegeket látok így átfordítva forintba, hogyha meglátom, hogy ez nem vezethet oda, hogy előbb-utóbb így a nemzetközi versenyzés így alább hagy a vágy a versenyzőkbe, hiszen nem hoz annyit idézőjelbe a konyhára egy világbajnoki cím, mert nagyon szép dolog egy világbajnoki cím, de valahogy ott mégse tudnak vele úgy érvényesülni, mint mondjuk egy fisománia döntővel. Nem, sajnos én azt látom, hogy az angol horgászok, akik ugye a VB-ken részt vesznek, azok akkora áldozatot hoznak, tehát ők ha ennyi időt rászámlálnak egy mondjuk tényleg ezek a nevek, mert ezek nagyon jó horgászok, ugye? Ha ezek rászámlálnak annyi időt egy fisomániára, szerintem már megnyertek volna egyet-kettőt, és ugye hát az 50 000 font vagy 100 000 fontos verseny is volt tavaly. Úgyhogy ezek nagyon komoly pénzösszegek, de hát ők azt választják, hogy ők mégiscsak a nemzetet képviselik, és erre nagyon büszkék, úgyhogy én ezt nagyon tisztelem. Viszont az angolok többsége ezt nem tudom, hogy mennyire látja, mert vannak olyan emberek, akik népszerűbbek, és ők soha nem voltak VB-n, meg nem is terveznek menni VB-re, de népszerűbbek a horgászok körében. Még egy érdekes dolog, amit most így, ahogy említetted ezt, például Angliában nekem most már volt szerencsém elég sok versenyt nyerni, de még nem nyertem Angliában csak 1 vagy 2 ilyen sárleget.
Tehát tényleg ott boríték van, nincsen serleg. Tehát ott a verseny végén kifizetnek, ezt megkapod a nem tudom, 4000 fontodat, vagy a nem tudom, a hanyadik letté, megkapod, azt elköltöd, aztán hát ugye pénz, ahogy jön, az megy, horgászatra kell költeni, hát nem marad egy emlék, egy kézzel fogható dolog, amire ránéz, aztán azt mondod, hogy jó, hát ezt itt és itt nyertem. Hát az, na jó lenne, ha lenne egy ilyen, de nem sok van Angliában. Én nyertem egy pár serleget, de az tényleg olyan, hogy évente egyre, kettőre van esélyed, hogy nyer. Nem úgy, mint nálunk, hogy januárban mindig, decemberben vége van a versenyszezonnak, akkor tele van a Facebook a versenyzőkkel, kirakják a lepedőre a rengeteg serleget és fotózkodnak vele. Igen, ott nálatok ez valóban nagyon... Én azt látom, hogy tényleg tapsolnak, borítékot kimegy, átveszi, viszontlátás. Na hát a boríték is még jó volt. Tehát amikor elkezdtem ott versenyezni, akkor volt a boríték, most már csak egy ilyen PayPal utalás van. Tehát most a boríték sincs olyan. Még borítékot sem tudod eltenni emlékbe. Nem, úgyhogy komolyan mondom, nekem hiányzik a boríték is most már. Először a boríték is ilyen feláborító volt, hogy hol a sárleg, de most már boríték is hiányzik, hát modern idők. Ugye? Hát igen, meg ezeken a nagy döntőkön is azt látom, hogy jó, ott már van azért serleg valami, de adnak egy ilyen nagy táblát, ami rajta van, hogy mennyi fontot nyert a versenyző, és utána látom, amikor ilyen szerelgetés van a garázsból, ott a garázsba ki van téve ez a falra nekik is. Igen, hát a legutóbbi Feder Masters-en nagyon tetszett a versenyzőknek, hogy ők visszahozták, hogy nem is tudom, az első 5-en kaptunk, vagy 5-en, vagy 10, nem tudom, de voltak serlegek. Tehát az annyira hiányzott ez az embereknek valahol, de egyszerűen annyira elveszett az utóbbi években, hogy most lassan hozzák vissza, a nagyobb versenyeken lehet serleget nyerni, úgyhogy ez szép azért, hogy egy kicsit visszajön. Milyen ismert angol versenyhorgászokkal vagy ilyen közelebbi kapcsolatban, akiket akár ismerhetünk Magyarországon is, de ha nem, az se baj, akkor majd ki fogom keresni a Facebookról, hogy kik ezek a versenyzők, akik ilyen neves versenyzőnek számítanak akár ott, akár nemzetközi színvonalon is. Igen, hát amikor kimentünk ugye Angliába családdal, én azt gondoltam, hogy hát majd én egyedül majd ott valami eredményt érek el. De hát arra gyorsan rá kellett jönni, hogy kell egy csapat, vagy kellenek... Minori Kede is ezt már mondta, hogy kell egy csapat. Kell egy csapat, tehát ez anélkül nem lehet, hát egyszerűen leülnek ott, nem tudom, leül az angol válogatott, egy hétig edzenek, és akkor én egyedül ott leülök, hát mit tudok én csinálni. Úgyhogy végül is mi is kiépítettünk egy ilyen csapatot, és hát vannak olyan horgászok, akik velünk együtt edzenek, akikkel együtt horgászunk minden héten. Hát én most már 4 napot horgászok hetente, és ezek heti 4 napot horgászol? Igen, én heti 4 napot horgászok most már az utóbbi pár évben. Nem sok. Nem sok? Nem, úgymond szerettem volna az utóbbi 10 évben is, de hát kellett építgetni céget, stb. Úgyhogy volt munka, nem lehetett horgászni. Majd mindjárt beszélünk erről. Igen, de hát most, hogy már így egy kicsit megnyugodtunk, kicsit kialakultak a dolgok, most már van ez a heti 4 horgászat, és az eredmények is másak, meg hát van egy komoly csapatunk, és hát csatlakoznak hozzánk nagy nevek, akitől tanulunk, vagy akik segítenek, és hát ez rengeteget segít. Tehát mondjuk van egy Steve Gardnerünk, akivel horgászunk, aki egy... Hát ő egy igazi sportág nagy öregje, ahogy szokták mondani. Hát én úgy mondanám, hogy ő Angliában olyan, mint talán Erdei Attila Magyarországon. Igen. Mert azért is mondanám ezt, mert mondjuk Attilával is horgáztam, ugye mondta, hogy Matyéren horgáztam sűrűn, és akkor nagyon szerettem, hogy ő minden nap megjelent ott. És akkor minden nap ott edzett egy pár órát, akkor én próbáltam tanulni. Na most hát Angliában nekem ez Steve Gardner, tehát ő egy olyan legenda, hogy volt egy szavazás nemrég, ezt nem tudom, láttátok-e? Volt egy szavazás, hogy ki minden idők legjobb angol horgász. És akkor volt ott, nem tudom, Bob Nudd, aki 4 aranyat nyert, 4 VB-t, ugye? 5. Nem, Bob Nudd 4-et, bocsánat, igazán. Alan Scottham 5-öt, nem tudom, Will Rayson, stb. Ott voltak ezek a nevek, és ezt a szavazást Steve Gardner nyerte. Tehát egy akkora név Angliában, hogy egyszerűen hát ő tanította ezeket a horgászokat nagyjából, igen. Vagy a legtöbbet, és hát
őtől letanulni, hát az felbecsülhetetlen. Tehát, hogyha ő nekem segít, hát minden szavát figyelem. Úgyhogy mai napig, de amúgy az ember az, hát 70 és 80 év között van, nem tudom pontosan, hogy hány éves, de azt tudom, hogy mai napig a 16 méteres rakóval vár minden fiatalt maga körül, tehát nagyon, nagyon fit és nagyon jó versenyző most is. Hát ahogy az öreg Bob is, hogy az 80 fele van már rendesen, és még azt látom, hogy ő is ilyen bodorkás versenyekre jár. Tehát nem is az, hogy kiülős, pontyos versenyekre, hanem ilyen pörgős, bodorkás versenyekre. Bobbal voltunk nemrég Írországban, igen, és Írországban is úgy van, hogy ugye hát le kell gyalogolni a tiédet, meg kézbe vinni, ugye ott csónakkal kivisznek egy szigetre, és akkor a szigeten ott van egy hely a sziget egyik oldalán, oda le kell ülni, és felmászni a sziklákon, és akkor bevinni a vízbe a cuccot, és ott építeni fel egy stéget, stb. És hát mi kifáradtunk. Hát fiatalok volt, tényleg, hát pár évvel ezelőtt azt hittem, hogy én jó erőben vagyok, de Bob jobb erőben volt. Tehát hihetetlenek ezek az öregek. Úgyhogy ezekkel a horgászokkal mi nagyon sokat horgászunk, nagyon sokat tanulunk tőlük. Szerintem talán többet is tudok tanulni, mint fiatalabb, mondjuk angol válogatott horgászoktól, ha bár velük is nagyon jóban vagyunk. Angliában nagyon sportszerűek a cégek, úgymond a cégek, különböző cégek horgászai sportszerűek egymással szemben. Tehát nem ellenségeskednek, meg nem vetélkednek feltétlenül egymással. Nem, én azt látom, hogy nekem sokat segítenek más cégek horgászai is, és hogy ezt tudják is cégen belül, meg hát most például nem tudom, a Guru céggel is mi nagyon jó viszonyban vagyunk, tehát segítjük termékekkel is egymást horgászunk. Csak ugye a csapattagjaink használják a Guru termékeket, és ők is használják a miénket. Úgyhogy mi ezzel segítünk egymásnak, de ugyanúgy információkkal, stb. Vagy mondhatnánk más cégeket is, Dajvát, stb. Úgyhogy mondom, szerintem ez is egy sportszerű dolog ott nem hallasz olyat, hogy most valaki az egyik csapat versenyzően mondja, hogy de az a cég, annak a terméke nem jó, mert a miénk jó. Az nincs. Érdekes, már akartam kérdezni pont a szponzorációt, hogy említetted, de ez az, ami még így a verseny, meg az angol horgászattal utána áttérünk majd egy más vízre, hogy néz ki Angliában a horgász, a szponzoráció, hiszen azt látom, akiket az újságban szoktam így követni, vagy akár Facebookon, hogy mindenkinek van valami szponzora. Tehát, hogy úgy tűnik, mintha ezek az angol nagy horgászmárkák, ezek borzasztó pénzeket költenek a szponzorációra, a szponzorált horgászokra. Hát én szerintem ez egy kicsit megtévesztő. Nem olyan sok horgász van, aki horgászatból él. Aha. Sőt, szerintem nagyon kevesen vannak. Viszont nagyon sokan vannak ilyen részben. Tehát most például én most magamból indulok ki, amikor megkezdtem nyerni versenyeket Angliában, nekem felajánlott egy-két cég ilyen szerződést, hogy most nem tudom, beszerzési áron kapom el a dolgokat, és én azt hittem, hogy azért, mert nem tudom, én most új vagyok ott, és akkor nekem azért ajánlanak ilyet. De nem, a legtöbb horgász az így van ugye támogatva, hogy ők fizetnek valamennyit. Tehát akkor ők inkább támogatott horgászok? Támogatott, és nem fizetett horgászok. Tehát nagyon kevés olyan horgász van, aki rendes fizetést kap. Most egy időben Angliában ilyenből 15 volt. Én többre gondoltam. Ezért mondom, hogy egy kicsit megtévesztő ez a dolog, és azok a horgászok nem élnének meg abból a fizetésből nagyon jó, ha nem lenne más bevételük. Igen, úgyhogy szerintem ez egy kicsit megtévesztő, viszont nagyon... Minden esetre sok olyan horgász van, aki csak részben van támogatva. Tehát ezekből van legtöbb. Nekem is ajánlottak ilyen szerződéseket különböző cégek, de hát ugye két okból kifolyólag is ezeket nem lehet nagyon elvállalni. Az egyik az, hogy nekünk is nagyon sok olyan termékünk van, ami más cégnek van. A másik dolog pedig az, hogy én valahogy mindig a legjobbat szerettem használni. És én valahogy, ha egy cégnek van valami, ami nagyon jó, én azt használni szeretném, úgy érzem, segíti a horgászatomat, akkor én nem szeretném lekötni magam egy cégnél. Tehát úgy valahogy, hála Istennek, én abban a szerencsés helyzetben voltam, hogy ezt megtehettem,
valójában nem vállaltam el. Van egy etetőanyagot gyártó cég, aki támogat engem, tehát én etetőanyagot csak, és stb. Nem veszek, és ezt ingyen kapom, ez nem ilyen részben van ugye csak támogatás, hanem ezt elkapom, úgy ahogy van, de viszont nem vállaltam el ilyen, hogy most horgászbotorsó, stb. Felszerelés támogatást azért, mert mi is gyártunk valójában ilyet. Aha. Igen, ezt viszont én is tapasztaltam, hogy az én cégem is, hogy nem nagyon szereti, sőt nem az, hogy nem szereti, hanem nem is tűri meg azt, hogyha egy videóban például más termék megjelenjen, mint az övé. Tehát csak és kizárólag, hogyha videós megjelenés van, abban csak az övé lehet, és hogyha véletlenül én is feledkeztem már meg erről, és egy másik terméket, amit egyébként szívesen használok, ott volt a tálcámon, hát azt rögtön kiszúrták, és azonnal szóvá tették. Hát hogyne, persze. Hát, ugye ebből élnek az emberek, és hát szeretik, hogyha az ő termékeiket használod kizárólag, de hát mondom, ez sokszor, tehát nem lehet minden cégnek a terméke, minden a legjobb. Tehát én meg szeretem azt, hogyha mindenből a legjobbat összeszedem, és akkor, de hát mondom, legtöbb horgász az ilyen résztámogatást kap valójában, tehát ilyen, hogy nem tudom, most beszerzési áron kapják a dolgokat, vagy mondjuk kapnak egy ilyen keretet, amiért tudnak ingyen valójában kapnak horgászbotot, vagy apró cikkeket, de megvan a keret, és akkor azon felül már vásárolni kell. Tehát akkor én azt gondolom, hogy le is zárhatjuk itt ezt a horgászati dolgot, viszont van még itt az asztalon egy pár tégely, amin a Federland felirat szerepel, ezek most itt csalik, de tudom, hogy nem csak csalikkal foglalkozol, és egy kicsit beszéljünk már arról, hogy hogyan sikerült neked az angol piacon, mondhatjuk azt, hogy kelet-európaiként felépíteni egy ilyen márkát és sikerre vinni, hiszen tudom azt, hogy ez borzasztó nehéz. Hazai gyártók is nagyon szerettek volna, ha az angol piacra betörni, hiszen egy nagyon nagy felvevő piac, de hát sokuknak beletört a bicskája, viszont neked az én szemem előtt ez viszonylag rövid idő alatt sikerült, persze ez lehet, hogy csak így tűnik, de mesélj erről nekem egy kicsit. Hát erről még szó nem nagyon esett, de én rengeteget utaztam, rengeteg országban horgáztunk, valójában ugye a horgászat az életünk, már majdnem hogy az egész családnak, és hát Hollandiában, Írországban, stb. Hát különböző, úgy, ahogy te is a válogatottal utazol, hogy mindig valami másmilyen felszerelés kell, steak, stb. És nem voltunk megelégedve a felszereléssel, amit használtunk, és végül is az egész cég úgy alakult, hogy mi saját magunknak akartunk gyártani valamit, amit használni fogunk. És hát volt egyszer egy év Írországban, amikor több csapattagnak se bírta az oldaltálcája ugye az utat, elrepett, eltört, stb. Hát akkor legyen egy oldaltálca, de hát a féderkarral is baj volt, de utána baj volt más dolgokkal is, és mindig úgy voltunk rá, hogy mi lehet, hogy tudnánk valamit, ami hát lehet, hogy nem lenne olcsóbb, sőt biztos, hogy drágább lenne, de csinálunk magunknak ilyet. És akkor hát egyes dolgokat, amit mi nem tudtunk volna megcsinálni, tehát most meg kell mondani, hogy ugye vannak szakemberek, ugye, akik most éljenek ők Magyarországon, vagy Angliában, vagy egy másik országban, de ha az ember megtalálja a legjobb szakembereket ehhez, akkor gyártanak olyan terméket, ami valószínű, hogy ilyen nagy mennyiségben nem érné meg, hogy gyártsa az ember, de hát jó, magunknak nagyon jó volt. És akkor látták ezt a többi horgászok, hogy hát neked ilyen van, hát megfizetné ő is. És akkor gondolkodtunk rajta, hogy az angol piac az olyan specifikus, hogy ott az emberek megveszik mindig először most mondjuk egy boltban, hogyha vannak horgászbotok, akkor mindig a legdrágábbba fogynak el először. Tehát, nálunk nem így van, de érdekes, igen. Tehát most, és akkor mondják mindig az angolok, hogy buy cheap, buy twice, ugye mindig ezt mondják. Ez minden második szavuk, hogy egy olcsót vedd kétszer, ugye. És valójában ezt próbáltuk kihasználni, hogy keresték az emberek ezeket a termékeket, akkor mi ugye felvettük a kapcsolatot, tényleg nagyon jó kollégáink vannak, nagyon jó emberekkel dolgozunk együtt, és hát alakítottunk egy ilyen
végül is nemzetközi hálózatot, ezt most már mondhatom úgy. Kartell. Hát egy ilyen hálózatot, ahol mindenki végül is én úgy érzem, jól csinálja a saját maga kis dolgát, tehát most van, aki ezeket el kell, hogy adja, valaki le kell, hogy gyártsa, valaki el kell, hogy juttassa bizonyos anyagokat különböző országokból, úgyhogy lényeg az, hogy szerintem egy nagyon sikeres dolog ez, mert az emberek próbálták most már, főleg ez a Covid idő alatt volt, amikor még egy ilyen nagy ugrás volt, az emberek próbálták azt, hogy ne távol keletről hozzanak be valamit, mert hát már a szállítása is borzasztó drága lett. Nagyon drága lett, és akkor nekünk ez úgymond jól is jött, és felismerték azt, hogyha vesznek tőlünk valamit, akkor az egy bizonyos minőséget képvisel, ugye. És hát először ez csak ilyen nagy termékek voltak, mint nem tudom, egy stég, vagy egy ehhez hasonló termék, de most már ugye csalikról, horgókról, vagy zsinórról beszéljünk, tehát ezek mindből próbáljuk megtalálni a legjobb minőséget. És még akkor is, ha sok cég ezt mondta is nekünk, hogy hát ha ezt megveszitek, ha ezt kifizetitek ezzel, ugye ezzel a termék, és soha nem fogjátok eladni. Mit fogtok ezen keresni, mert alapból drága? Igen, és mondták, hogy ezt soha nem fogjátok eladni, de hát úgy néz ki, hogy mégiscsak megvan ennek is ugye egy olyan vásárlói kör van, és kifizetik az emberek, mert tudják, hogy ez egy bizonyos minőség. Érdekes, mert például a Feder karotokat, azt én láttam a Steve Ringernél. Tehát, hogy ő is nagyon elismerően nyilatkozott róla, hogy a Feder karot, ő neki adtatok, tehát megléptétek azt a húzást, hogy ilyen ismertebb versenyzőknek adtatok oda használatra dolgokat? Hát nagyon sok versenyzőnek tetszett a cégnek az ötlete, hogy mi valami mást fogunk csinálni, és nagyon sokan minket segítettek is, ugye termékfejlesztésben, meg sok olyan horgász is volt, aki megkérdezte azt a céget, akit képviselt épp akkor, hogy rendben van az, hogy ők mondjuk az mi termékünket használják, és hogy nem tudom, bizonyos videókban, hogy az látszani fog. És voltak olyan cégek, akik ebbe beleegyeztek, sőt, még azoknak is ugye a vezetői aztán mondták, hogy hát nekünk is kellene egy. Úgyhogy nagyon jóban vagyunk sok ilyen céggel, hát ez nekünk csak jót tesz, hogyha látják, hogy mit ilyen legjobb horgász a világon is, hogy milyenket használ. Tehát ha most így összeszednénk, hogy mivel foglalkoztok, van az oldaltálcátok, ugye a kicsi nagy, a Feder karotok, ami most kimondottan ezeket a hardware dolgokat próbálom meg összeszedni. Igen. Mi van még? Árnyékolótok is van talán? Nekünk van, hát szerintem most már elég sok van, szerintem rég néztél rá az oldalra, igen. De most már stéktől kezdve, nem tudom, minden, ami az oldaltálca köré kell, nem az oldaltálca, az ugye a seedbox, úgy jut eszembe, ugye? Hát a veseláda. A láda kerül, amit köré kell, bármilyen tartozék, az van, most már láda is lassan lesz, vannak halszámlálóink, zsinór, horog, csalék. Akkor már tényleg régen néztem rá, hogyha ilyen zsinór, horog is meg van. Zsinór, horog, csali, vagy nem tudom, éppen apró cikkek, forró, nem tudom. Tehát minden, ami orsón és boton kívül, ami nem sokáig fog úgy maradni, mert már jó régóta Japánból tesztelünk ilyen bottesteket. A lényeg az, hogy boton és orsón kívül már szinte minden. Trollikocsi? Az is van, hát nem akartam most már kézbe cipelni a mocsot, úgyhogy azon is dolgozunk, csak hát most már nagyon divatosak ezek az elektromos trollik. Az enyémet én is átalakítottam. Hát, és akkor most már ezen dolgozunk, most megvolt a trolli, most akkor néztük, hogy na akkor hogy lehet most itt kicsit ezzel is eljátszani, ezzel a gondolattal. Úgyhogy még nincs eladásban, de mi már használgatjuk. Akkor már a tesztfázisban van igazából, úgymond, és igen. Akkor jönnek hamarosan a Federland botok, orsók is. Hát akkor viszont már ti nagyon komoly tényezővé fogtok válni szerintem az angol piacon, és hát ha jól tudom, akkor nem csak az angol piacon, hiszen azért neked a Dojan Todorovics, jól ejtem a nevét, ő is azt hiszem, hogy ő a termékeiteket használja, és ő azért megfordul a magyar versenypályákon is.
Hát Dejanus különben ugye ő számítógépes, ilyen informatikus, tehát neki az a fő, ugye ebben segít. Igen, és hát ő ebben segít, valójában most már minden online lehet ugye kezelni, és Dejan ez óriási segítség, meg hát nagyon jó horgász is amúgy. Látom, igen. Ő, ha jól tudom, én annyira a szerbiai horgászattal nem vagyok otthon, mint talán kellene, de ő többszörös országos bajnok, ő tényleg ott szerintem a legjobb horgász, úgyhogy ötleteivel is segít azért. Most már legjobban, szerintem Magyarországon horgászik 90%-ban. Igen, sokat látom a hazai versenyeinken. Metoddal, ő is a mi csalénkat használja, úgyhogy hát ugye kollégánk a cégnél, és nagyon jó dolgozunk vele is, de hát vannak Magyarországon is, ugye kollégáink vannak, ugye Angliában is, ugye legtöbben Angliában vannak, és most már egy komoly csapat itt összejött, és szerintem komoly tényezők is vagyunk Angliában, mert ha elmész egy versenyre, most épp volt a Feder Masters döntő, és említetted, hogy van egy Újvári Zsolt, aki Prestonnak dolgozik. Újvári? Akkor az a helyes neve, bocsánat. Igen, ő ugye ilyen, ha jól tudom, ilyen média koordinátor szerint, tehát azt csinálja már egy pár éve, és nagyon jól csinálja, és tehát ő volt ugye a videós ennek a Feder Mastersnek, és éppen néztem az egyik videót, amit csinált, és hát a szektorban voltunk ugye 10, és a 10-es szektorban mind a 10-ünknek ugye ugyanaz a Feder karja, oldaltálcája, stégje, tehát mint egy ilyen érdekes volt nagyon ugye látni, hát egy pár évvel ezelőtt ezt nem lehetett volna elképzelni. De jó érzés volt látni. Hát ez hogy ne lenne, hát nagyon örülünk neki. Egy kicsit ezekről a csalikról, mert hát most ugye a metódot kiejtetted a szádon, és hát az Magyarországon azért ilyen varázs szónak számít, hiszen nálunk nagyon rengetegen, nagyon sokan metódoznak, és én nézegettem ezeket a csalikat, hogy ugye borzasztó pici méretűek, ezt megfejtettem, amint mondtad a nagytestű halaknál, hogy kicsi a szájuk, akkor látom, hogy vannak ezek a washed out, ezek a kifakított színűek, ez is gondolom az öreg halakra van kihegyezve, de azért van itt egy jó pár olyan termék, ami én szerintem itt legalábbis nekem is a fantáziámat így megpiszkálta, mert marha jó színek, és aromák vannak. Miben különböznek ezek a csalik szerinted egy átlagos, nem mondom nyilván márkát, mert igen. etikátlan, de miben más a ti csalitok a piacon lévő más hasonló jellegű csalikhoz képest? Hát ez pont ugyanúgy indult, mint minden más termékünk, hogy amikor megkezdtük őket gyártani, akkor mindenki mondta, hogy na ezt senkinek nem fogjátok eladni, mert a tietekben nem tudom, ennyi gram csali van, és annyiba kerül, mint a legdrágább angol csali. És hát amikor az emberek megkezdték nyerni a versenyeket Angliába, akkor mi ki is fogytunk ebből a csaliból. Tehát most már folyamatosan azt lehet látni, hogy ugye a legnagyobb horgászboltok Angliában ezeket forgalmazzák, és hát nagyon sokszor nem lehet kapni a csaléinkból, mert ugye győzni kell gyártani is. És a gyártás technológia az nálunk olyan, hogy mi a minőségből nem szeretnénk veszíteni, és egy kicsit ilyen kicsit macerásabb a gyártása a csalinak, hogyha tökéletes formát akarsz nyerni, vagy ha olyan anyagokkal akarsz dolgozni, amit a hal nagyon szeret megenni, de az lehet, hogy nem viselkedik olyan jól a csalinak. Tehát lehet, hogy sokkal könnyebb megformázni egy olyan anyagot, ami a hal nem annyira eszik meg, de szebben néz ki a golyó, vagy na hát mi beleteszünk mindent, amit gondolunk, azért is lett, hát amikor legyártottuk az első csalit, akkor mondták, hogy hát egy normál tégelye az nem tudom, ennek a 6-szor vagy 7-szer kevesebbe kerül, hogyha legyártod. Hát de mondom, de mi mindent bele akartunk rakni, és hát amennyibe kerül, mi azért megpróbáljuk eladni, hát most ha megveszik az emberek, megveszik, ha nem, akkor mi horgászaink fogják használni. És hát mondhatom, hogy nagyon jó sikerült ez is, úgyhogy a miénkben tényleg, én nem tudom, nem beszélek a többi csaliról, hogy nem tudjuk azokban mi van nem tudjuk mi van benne, miénkben mi beleteszünk mindent, amit gondolunk, hogy jó, az az egyik dolog, a másik dolog pedig az, hogy nagyon sok versenyt nyertünk a csaliainkkal úgy, hogy különböznek a többitől.
Most legyen az, hogy például a mi csaljainkat nem kell vízbe tenni. Már, hogy érted a vízbe tenni? Tehát most úgy értem, hogy legtöbb csali gyártónak a csaliját, még a maga a gyártó is azt ajánlja, hogy hát ugye ráteszed a csalitüskére például, és akkor próbáld ki, hogy annak a, nem tudom, hogy az úgy... Ja, hogy a balanszírozását? Felhajtó erő, hogy az jó vagy nem jó. Ugye, mert hogy különbözőek, egy tégelyben ugye változó ez a felhajtó erő, egy csali. Na hát a miénknél szerintem, ha 1000-et ráteszel a csalitüskére, az ugyanúgy fogja megemelni, az ugyanúgy fog viselkedni, az mindegyik dolgozni fog hideg vízben is. Tehát nagyon sok munka van ebben. Ezek a csalik, ezek úgy képzeljétek el, hogy 5 évvel ezelőtt kezdtük csinálni őket, ugye, foglalkozni ezzel nagyon komolyan, és csak kevesebb, mint 2 éve áruljuk ezeket a csalikat. Tehát mi nagyon alaposan, tehát soknak bosszantó ez, hogy hát most miért nem jön ki már ez a termék, miért nem jelenik meg, ha látjuk, hogy fogtok vele halat, látjuk, hogy ott van az oldaltárcán, de még mindig nincs. De próbáljuk annyira tökéletesíteni, hogy most már megjelentek ezek a csalik, és elégedettek vagyunk velük, mert egyszerűen mások, mint a többi csali, és már magában az is, hogy más, mint a többi csali. Kicsit mások az aromák, amiket használunk, más az alapanyag, forma is egy kicsit más. Tehát már a hal azt, amit megszokott, megtanult, hogy milyen, azt kicsit nehezebben is veszi fel, úgyhogy ezzel mi egy kicsit előnyben voltunk, és nagyon népszerűek ezek a csalik. Hát igen, akkor különösen az angol piacon ezek valóban egy nagy fegyvertény lehetett, és hát azért az nem annyira árérzékeny, mondhatjuk úgy, tehát meg tudtátok ezt a lépést húzni, hogy azt mondjátok, hogy ti a halból indultatok ki, úgymond, hogy amit a hal elfogyaszt, szívesen fogyaszt, ti azt raktátok bele, vagy abból próbáltatok meg egy csalit gyúrni, és akkor ez volt a nagy munka, hogy azokat az összetevőket, hogyha ő neki most mondtok valami fejből, mit tudom én, planktonport kell beletenni, akkor azt bele tudjátok úgy tenni, hogy az még attól formázható legyen, balanszírozható legyen, stb. A balanszírozásnál, amikor itt említetted, hogy az ugyanúgy működik, aznek milyen méretű horoghoz van? Ugye nálunk az a fő probléma, hogy ki kell tapasztalni, hogy én milyen horgot használok, ahhoz melyik csalinak a felhajtó ereje a megfelelő, és valóban kis tálkába kell szórakoznom vele, és tényleg előfordul az, hogy ugyanabból a tégelyből föl kell tennem egy másikat, megfaragni, stb. Milyen horgokhoz vannak ezek a horgok, vagy ezek a csalik kibalanszírozva? Ezek alapvetően olyan, hát most nem tudom, hogy milyen horgokat használnak legtöbb versenyzők, de mondjuk hogyha egy ilyen QM1-es horoghoz, most nem mondom melyik márka csinálni, de mondhatjuk, Guru QM1, nagyon sokan használják. Guru QM1-es horoghoz, talán tehát a 12-es méret az egy olyan arany középút, mondjuk ezekhez a csalikhoz, de nagyon jól működik a 10-essel is éppen, vagy éppen kicsit kisebbel is. Tehát az nem probléma, meg hát szerintem ezek a csalik, én úgy érzem, hogy a fogóságuk abban is, tehát a hal sokkal bátrabban veszi fel őket, még akkor is egy kicsit nehezebb horoggal használjuk, mert használtam én ezt már nagyobb horoggal is, még nehezebbel is. De ezek a csalik azért tényleg dolgoznak a vízbe. Hát most ha beletesztek egy ilyen, nem tudom, most vannak ezek az új coated wafterek. Akartam is kérdezni. Igen, ezek ilyen bevonatos csalik. Ezek is ez annyira aktív csali, de nem úgy aktív, hogy most a horgászt megfogja, hogy most itt én füstöl, meg nem tudom, elriassza a halat. Ez nem úgy aktív, nem. Ezt, hogyha mérnétek, tehát a vízben, hogy pH értéket? pH értéket, stb. Tehát, hogy mi történik a vízben, ez úgy aktív, úgymond. És nagyon sok halat fogunk télen, különösen hideg vízben is egyes csalikkal, de nyáron is, amikor agresszív a hal, amikor tényleg kéri azt, hogy valami nagyon jó működő, tehát ne csak egy ilyen statikus, akármilyen csali ott legyen, akkor ezek tényleg működnek, úgyhogy mondom, még felveszik azokat a horgokat is, amire mondjuk máskor nem tenném fel egy csalihoz, de egy kicsit úgy ingerli a halat, és még a nagyobb horgot is felveszi, úgyhogy kevesebb a halvesztés, úgymond. Úgyhogy nekünk beválik ez. Hát most remélem, hogy hát majd elérhetőek lesznek ezek Európában is, és akkor remélem, hogy majd a horgászok ezt igazolják, hogy ez így van. Jöttök akkor Magyarországra is, ha jól értem akkor. Igen. Hát jövőben jövünk ide is, mert hát nagyon sok kollégánk az itt van, és
hát ők mondják, hogy keresik, kérdezik az emberek, hogy mikor fog megjelenni egy csali, és akkor nem lehet ezt se úgy ignorálni, úgymond. Jó, hát én nagyon-nagyon szépen köszönöm ezt a beszélgetést, és hát nagyon sok sikert kívánok a Féderlon termékekhez, illetve neked majd ezeken a komoly pénzdíjas versenyeken. Remélem, hogy egyszer a horgászújságban majd látlak, az angol horgászújságban, ahol fel lesz sorolva, hogy Fábián Árpád ebben az évben hány ezer fontot nyert. És én azt gondolom, hogy szerintem azért az álmodat sikerült valóra váltani, vagy legalábbis nagyon-nagyon jó úton haladsz afelé, hogy ez az álom valóra váljon, és ne 4 napot horgászassál, hanem majd akár 7 napot is, egész héten csak horgászattal tölthess az idődet. És nektek pedig köszönöm, hogy megnéztétek ezt a haladót. Én remélem, hogy egy pár hasznos infót azért sikerült elcsenni az angol horgászatból, amit tudtok hasznosítani a saját horgászataitokon is. És hát ne felejtsétek el feliratkozni a csatornára, kövessétek majd Fábián Árpádot is, a Facebookon nyugodtan rá lehet keresni. Mindig nagyon jó pofa kis versenybeszámolókat szoktál közzétenni, és én külön örülök, hogy magyarul is odaírod, azért nem csak angolul, hanem 2 nyelven is megjelennek ezek. Szurkoljatok neki, lehet rá fogadni, és bár nem tudom Magyarországról ezt hogyan lehet megtenni. Ha lehet, akkor fogadjatok Árpira, aztán nyerjetek a sikereivel ti is sok pénzt. És hát akkor ne felejtsétek el feliratkozni a csatornára, kövessétek a következő haladót, és hát szeretném ismét megköszönni a Twire Podcast stúdiónak a lehetőséget, hogy biztosította a helyszínt ehhez a beszélgetéshez, és én nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, nagyon szépen köszönöm ezt a beszélgetést. Köszönöm, hogy meghívtál. Sziasztok!